I hang live, holding on strong, hard to capture, extravagant, resurrect the track and it's militant, and I react like a convict and start killing shit. It's man. Ott egy motor, hát lopd el. Mennyire? Nem szálltam. Hát ez ropogom, azt nem tudom. Akkor nem kell. Még válogat. Hát azt látom. Ugye? Na, ugorj! 113 000, abból kitedik egy kocsit. Nem tudom. Annyira jó. Hát itt az ingyen kocs. Jó, de most menjünk azok olyan kocsit. Jó. Ez muszáj volt akkor örökíteni. Ez sem megmaradt. Ott a rendőr. Az igen. Figyelj! Jó! Az ablakát jó igényes. Hát akkor én Tudom. Hallod, de... Nem haltak. Mondtam. Az kemény volt, kár, hogy ezt nem videóztam. Én nem tudtam, hogy ez kinyílik. Ugorj le, jönnek a rendőr. Szép bukfent. Tudom. Backflip. Tudod, hogy mutattam a filmben. Tudod. Júj! Emlékszel Trevornak mit terveztünk? Bocsiko! Szállj fel, öcsém. Nem megy. Szállj fel, öcsém. Szállj fel, öcsém. Szállj. Hát gyere a motor után. Jaj, hát szállj már. De hát szálljok fel. Csúlódik a háta. Az azt mondja, hogy te nem akar. Ja! Meghalt! Hoppá! Segreült! Hát ez jó volt. Tényleg volt! De hagyjad! Hoppá! Ja, hogy itt van egy korlát. Nem megy. Vagy... Élök. Kapd! Én ne vágd be azt a zenét, mert akkor már elegem van. Ó, te szalad, basszus! Nem baj. Ez már átment terepjáróba, vagy nem tudom miben. Hát miért menne egyenesen? Ott volt egy darázs. Ja. Eljövök. Amúgy itt van a barbáton, Trevorra. Amúgy jönnek a rendőrök. Ajnek! Nem megy. Vegyél már neki egy. Hát ez itt jó. Hoppá. Bocs. Ez az! Egye meg. Ott meg van valami doboz. A vízbe? Hoppá. Ez mi volt? Hát ez hogy? Igen. Na. Mikor? Csak ne nagyot. Ja. Hát ez jó. Ez mi volt? Bák. Anyám. Az körbe veszik. Megfordom. Öcsém. Figyelsz, pakros. Ott egy ember, és csak. Hoppá. Tudod, ember is van. Esettem. Ó, bírtam.
Platya, patya, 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 patya. Hoppá. Láttad már? Egy megdögött. Egyet elütötte. Egyre meg kinyitották az ajtót. De szép vagy.